hát sziasztok, nagyon sok szeretettel üdvözlök mindenkit. Én nagyon-nagyon örülök, hogy itt lehetek Jászboldog házán. Képzeljétek el, nem tudom, hogy emlékeztek-e még arra, amikor én itt felléptem. Ki volt itt akkor? Gyuri meg a Suzi is itt volt, igen, akkor. Ki volt itt, fel a kezdekkel halljuk? Hát ez nem tudom hány éve volt, vagy 10 éve volt. Ti is itt voltak, tehát igen, emlékszem. Vagy 10 éve volt, hát a pályám elején volt ez a dolog, úgyhogy én nagyon-nagyon szépen köszönöm a szervezőnek, hogy ismételten meghívtak erre a rendezvényre. Kérek szépen a szervezőknek egy nagy tapsot, és a technikus kollégáknak. Köszönjük szépen. De hát, kézes legetévét először is ezt szeretném megkérdezni, hogy hát, hogy olyan dalokat énekelek, amiket ismertek többnyire. Hát elmondom azt, hogy saját dalokat hoztam, olyanokat, amiket én írtam, meg amiket nekem írtak. Na hát következő dalunk egy olyan, amit nekem írtak. Kinek a pap? Kinek a papné? Neked a lánya, ugye? Nekem meg az unokája. Hát már elment a bunyós, hát most hogy énekel? Látjátok, milyen nem várt meg? Na, ennyi. Meg biztosan hívott. Meg megígértem, nem? Na figyeltek csak. Akkor jó kis mulatos. Tessék? Na, tényleg. Na, figyeltek, akkor valami jó kis mulatosat, jó? Oké.
Na hát van nekem egy jó kis mulatós mixem, egy új, nem tudom, hogy láttátok-e már, videóklip formájában is megjelent a YouTube-on. De jó kis ismert dalokból csináltam. Az még nem, na akkor, hát jó kis mulatós mixet. Fogadjátok sok szeretettel! Oh,
és akkor jön egy újabb jó kis pörgős dal. A dalnak az lesz a címe, hogy fáj. Fáj, aha. Jannak idején énekeltem itt 10 évvel ezelőtt ezt a dalat, úgyhogy aki itt volt, emlékszik rá, hogy szóljon. Amit én írtam, a zenét is és a szövegét is. Ennek a dalnak az a címe, hogy Gizda Csávó. Ki látta már ebből a dalból készít videoklippet? Hárman? Nem hiszem. Jó nézettsége van, úgyhogy statisztikák alapján akkor legalább 10-en meg kellett volna, hogy nézzétek. Most itt. Na, hát Gizda Csávó, kérem szépen. Gizda Csávónak kérek szépen egy nagy tapsot, ő hozott. Meg remélem, hogy ő is visz. Nem hagy itt. Tessék. Elviszel, ahová mondom. Jaj, de. Jó. Hát elviszel oda, ahol kék az ég. A végén jó, ahol zúg a tenger. Na, Gizda Csávó, akkor hát szóljon. Tiri tiri tala, ay le tiri tiri tala la la la, oh oh, tiri tiri.
jársz. Bánották már eleget, oly sokat szenvedett, ha szerelem egy nagy ártó. Átok ül a szívemet, segíts hát jó Istenem, legyen végre boldog az életem. Nagy volt a büszkeséget, mint irántam a szerelmet. Áj, digi, digi, la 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 la. Vissza sírod az időt, nem találsz ki szeretőt. Áj, digi, digi, la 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 la. Nagy volt a büszkeséget, mint irántam a szerelmet. Áj, digi, digi, la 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 la. Vissza sírod az időt, nem találsz ki szeretőt. Áj, digi, digi, la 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 la. Nézd a csávó, jól figyelj, most már ne viccelj. Ne légy, aki hiteget, ne törd össze szívemet, ne várjak rád hiába. Mert hátok ül a szívemet, segíts hát jó Istenem, legyen végre boldog az életem. Nagyobb volt a büszkeséget, mint irántam a szerelmet. Áj, digi, digi, la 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 la. Vissza sírod az időt, áj, digi, digi, la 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 la. Nagyobb volt a büszkeséget, mint irántam a szerelmet. Áj, digi, digi, la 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 la. Vissza sírod az időt, nem találsz ki szeretőt. Áj, digi, digi, la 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 la. Innék. Ja, akkor válsz a suborkásod? Jaj, figyeljetek, a végén majd lesz még egy mix, amiben benne lesz a kés. Akkor válsz a suborkás, jól van. Na, most még egy olyan dal következik, amit én írtam. Ennek a dalnak az a címe, hogy lehullott a gesztenyek levele. Fogadjátok sok szeretettel. Elhullott a gesztenye falneve, elhalt minden érzelem a szívembe. Vigasztalat remélni se szabad, az én szívem te utánad szabad. Vigasztalat remélni se szabad,
kicsi tovább. Ha majd nem lesz a kis óvajt utána, ha majd mások megátkoznak velemne, csak én leszek diangó is szerelem. Ha majd mások megátkoznak velemne, csak én leszek diangó is szerelem. Köszönöm. Tetszett ez a dal nektek? Jó, nagyon örülök neki. Na, köszönöm szépen. Jaj, de imádom ezt a sok csillogó szemet. Sok csillogó szempárt. Na hát, az utolsó dal következik. A dalnak az a címem, hogy... Jaj, de nehéz, egy panára fek. Amúgy most folyamatos műsor van, ugye? Jól van. Jaj, de nehéz egy pánára feküdni, aki egymást. Jaj, de nehéz egy pánára. Na, hadd halljam. Aki egymást, nem igazán. Én is tudom, próbálok. Míg a feleségem nem se kíván. Köszönöm szépen, hogy kisegítettél.
mai műsor utolsó dalát hallhattátok, láthattátok előadásomban. Én nagyon szépen megköszönöm a sok tapsot, köszönöm szépen a meghívási szervezőknek, én kívánok további jó szórakozást nektek, és hát minden jót, köszönöm szépen! Na most, várjatok már! Várjatok már! Most... Voltam már olyan helyen, ahol nagyobb tapssal fogadtak. Most már nagyobb tapssal tapsoltak vissza. Na jól van, megígértem a kovászos uborkás mixet, úgyhogy akkor... Akkor az lesz a búcsúdal, fogadjátok sok szeretettel! Hazamegyek, benyúlok a szekrénybe, felveszem a új ruhámat estére, kicsinosítom magamat utána, úgy megyek hullatni a bálba. Ez a ritmus beleállt a lábamba, jó a kedvem, mert a cigány ott húzza, a szívembe belefáll a fulgosság, és nincsen benne már szomorúság. Egész éjjel húzatom a cigányjal, nem törődöm kicsit sem a világgal. Táncolok majd reggelig a babámmal, a zene hadd szóljon most már. Egész éjjel húzatom a cigányjal, nem törődöm kicsit sem a világgal. Táncolok majd reggelig a babámmal, a zene hadd szóljon most már. Oh,
Köszönöm szépen. Nagyon szépen köszönöm. Benne volt pont ebben a mixben. Na de figyeljetek ide! Az a baj, hogy én annyira imádok énekelni, hogy én itt, ennek a szuper közönségnek reggelig énekelnék, komolyan mondom. De mint amit mondtátok, még jön valaki utána, meg nekem is el kell mennem egy másik helyre. Tudjátok, milyen messzire megyek? Győr mellé. Úgyhogy ide is idejöttem pont 3 órára, oda is oda szeretnék érni fél héten. És hát én remélem, csak bízom benne, hogy ugyanolyan nagy szeretettel fognak ott is fogadni, mint ahogy ti fogadtatok itt Jászlódok házán engem. És hát én még egyszer megköszönöm a sok tapsot, a sok csillogó szemet, köszönöm szépen, és én kívánok nagyon jó egészséget mindenhetoknak. És ha nem találkoznál idén, jövőre biztosan. De addig is nézzétek a Sláger TV-t, ha tehetitek, akkor 19.55-től péntekenként a Perku Parkot című műsort. Pár fotóra lesz lehetőség, mit oldalt. Köszönöm szépen.